A kellemes testedzés után Charlotte elégedetten állapította meg, milyen szerencsés. A történtek tükrében még inkább értékelte a házasságát. Egy pillanatra, ahogy elmelengett idilli életén és maga elé képzelte szeretteit, elfelejtette, hol van, és kinyitotta a száját. Kisasszony! Te meg hova mész? Zárva van, takarítanak. Most? Menj a... Te most beszólsz? Kuszkuszoljatok! Hihetetlen, de a biopuding hangos, rotyogó biopukik kíséretében távozott Charlotte-ból. Miranda telibe talált. Ez olyan vicces volt, hogy nem tudtam megállni nevetés nélkül.